2020. július 1-től áfatartalomtól függetlenül már mindenki állított számla után kötelezővé vált az online adatszolgáltatás. A Nemzeti Adó és Vámhivatal tájékoztatása szerint most módosításokat vezetnek be az online számla rendszerükben. Megszűnik az új adózók és felhasználók eddigi regisztrációja, ezért a webes felület fejlécéről lekerül a regisztráció gomb. Az új fejlesztéseknek köszönhetően a felhasználók még egyszerűbben érik el a rendszer felületét, így könnyebb az adatszolgáltatások teljesítése is. Megváltozik az elsődleges felhasználók azonosítása, a jövőben az elsődleges felhasználók az online számla rendszer webes felületén a bejelentkezés gombra kattintva a központi azonosítási ügynökön keresztül az ügyfélkapus belépési adataikkal jelentkezhetnek be. Annak az elsődleges felhasználónak, aki több adózó nevében is eljár, de egy felhasználó néven regisztrálta az adózókat az online számlarendszerbe, azaz valamennyi képviselt adózó nevében ugyanazt az egy felhasználó nevet használta, nincs tennivalója. Ugyanakkor annak az elsődleges felhasználónak, aki több adózó nevében is eljár, és korábban eltérő felhasználó neveken regisztrálta az adózókat, azaz az elsődleges felhasználónak több felhasználó neve is van, ismét el kell fogadnia az adatkezelési tájékoztatót, és meg kell adnia a kapcsolattartási adatokat az online számlarendszerbe való első bejelentkezéskor. Az új azonosítás miatti változás érinti az online számlázó mobil alkalmazást is. A karbantartás után az alkalmazás új verziója is elérhető lesz. Az alkalmazás legújabb kiadása a későbbi kétfaktoros azonosítás bevezetését készíti elő. Az új fejlesztések bevezetését követően az applikációt használó elsődleges felhasználóknak ismét párosítaniuk kell mobil készüléküket az online számlázó program webes felületével. A készülék párosítási folyamatban egy mobil jelszót kell megadni, amely minimum 4, maximum 15 karakter hosszú lehet, számokat és ékezet nélküli nagybetűket tartalmazhat.